Nagykálói kisgyermekek tenyér lenyomataiból készült alkotásokkal lepték meg a város öt védőnőjét védőnők napja alkalmából. A szakembereknek azonban más miatt is volt oka az örömre, megújult az az épület, ahol hivatásukat gyakorolják. A védőnői szolgálatnak helyet adó létesítményt belügyminisztériumi támogatásból és saját forrásból korszerűsítették gépészetileg és energetikailag. Horváth Tibor Nagykáló polgármestere azt mondta, régóta várt beruházás ez, a védőnőknek ugyanis több szempontból méltatlan körülmények között kellett dolgozniuk az elmúlt években. Lényegében ez egy nagyon égető feladat volt, úgyhogy nagyon szerencsésen jött ez a pályázat. Ugye ide ideiglenesen költöztek a védőnők valamikor 11 néhány évvel ezelőtt, amikor az egészségügyi központ a főtéren megszűnt, és az az igazság, hogy elég erős nyomást helyezett ránk az ANTS itt is és a strandon is, hogy illetve a fogorvosi rendelők, ami még várat magára, hogy vannak komoly feladataink, amiket el kellene végezni ahhoz, hogy itt hivatalosan ők meghosszabbítsák nekünk az engedélyünket, illetve a mi változás az elmúlt évekhez képest, hogy tavalyi évben egy új védőnői körzet alakult ki, úgyhogy most már öt védőnőnk van, ehhez is tudtunk most már így alkalmazkodni. Az utóbbi években hazai és európai uniós források is lehetőséget biztosítottak védőnői szolgálati épületek korszerűsítésére. Simó Miklós országgyűlési képviselő azt mondta, a térségben 700 millió forintot fordítottak ilyen jellegű felújításokra. A választókerületünkben mintegy 13 új védőnői szolgálat épült, illetve újult meg néhány a belügyminisztérium jóvoltából, de a többség a területfejlesztési operatív program támogatásával valósult meg, és ez a 13 új védőnői szolgálat, illetve a felújított, az mintegy 700 millió forintba került összesen. A nagykálói önkormányzat a közeljövőben a létesítmény tetőszerkezetének felújítására szeretne pályázni, az épület előtti terület parkosítására pedig már van is forrása a településnek. Ez a Zöld Város programban elnyert pályázatnak köszönhetően valósul meg hamarosan.